vannak az igazi lényeges dolgok. A gondolat, a szó, a tett és a sors az, ami azt hiszem az emberek együttélésben talán az egyik legfontosabb, sok fontos dolog van, az, hogy van egy bizonyos fogalom, hogy alázat. És ezt mi nagyon nehezen tudjuk gyakorolni, mert attól félünk, hogy ha alázatot gyakorolunk, akkor mi kisebbek leszünk, a másik legyőz. Már pedig ez egyáltalán nem így van, mert rájönünk arra, hogy karácsonykor is. Ugye akkor az az igazi boldogság, amikor látjuk, hogy amit adtunk, boldogságot okoz a másiknak. Mi boldogabbak vagyunk, amikor adunk, és az alázat is ilyen, mert aki esetleg fensőbbrendűnek érzi magát, és úgy válaszol, higgyétek el, előbb-utóbb magában ő szégyelli el azt, amit tett, és ő szégyelli magát, hogy hoppá. És az alázatos embernek nem kell szégyenkeznie. A fény és a tudás. Kettő egy. Boldog, aki jó tettekben lel csak kedvet, és minden rosszat gonoszt megvet. Dicsőségét nem kötheti hantolcsírja, nevét minden szívbe írja. És hogyha egy kicsit belegondolunk, mert minden mondatnak ugye idézetnek nagyon komoly és mély értelme van, az ember temetésekkor többen arra rá, hogy ez mennyire igaz. Amikor tudja, hogy akit eltemetett, örökre fog emlékezni rá. És 5 év múlva, 10 év múlva ugyanúgy a szívébe írta az ember. És hiába földelik el, azért ő tovább ér. Akkor mindannyian éreztétek biztos, hogy amikor olyan jóra emlékszel, amikor jót tettem, nem azért, hogy dicsekedjek vele, az olyan melegség önti el az ember szívét. És a rossz az mindig bántja. Pörög forog az ember, nem tud menekülni tőle. És ez lenne a legfontosabb, és én ezt kívánom mindenkinek, és hiszem, hogy ilyenek vagytok, hogy majd annak idején, amikor az utódok karácsonykor emlékeznek a világon bárhol, akiket neveltünk, a rokonság, a gyerekeitek, unokáitok, dédunokáitok, akkor a képe mindenkinek jöjjön elő, és ez meg is fog történni. Mert azokat, akiket szerettek, és akitől érezték, hogy szeretetet kaptak, az örökre megmarad bennük. A gyertya szépen lángol, nem fújja már a bántó szél. A viasztest elolvadt, valahol új életre kér. A föld már elengedte, az égen egy csillag ragyog. Szelíden kérik őt, s ő játszik egy égi dallamot. Egy jéfort kéz a hurral, és már egy új ütembe kezd. Lassúbb és csöndesen szól, úgy üzeni, megérkezett. Lelkünkből szól ez a dal, örökre velünk maradsz, őrizzük mosolyodat. Lelkünkből szól ez a dal, örökre velünk maradsz, őrizzük mosolyodat. Kiállt kegyetlen, elválaszt zord idők keze. Az ész hazug ne engedd, nehogy a reményt elvegye. A föld már elengedte,
az égen egy csillag ragyog. Szelíden kérik őt, s ő játszik egy égi dallamot. Minden üvöltve lázad, hol van az elrabolt hitünk? A lelked halhatatlan, de a fájdalom belőnk. Lelkünkből szól